Mina megjátszható, Mina egyre nem kapja a labdát. Parejónál Gomes a bal oldalon. Jön Siqueira, ő is elkéri. Siqueira megkapja a labdát. Rakitic mellett, gól! Megpattan a labda, és Bravo kapta a labdát. Guilherme Siqueira, Parejo, Gomes megkapja a brazil, Rakitic pedig belekap, és belekap Bravo is, de már nem tud segíteni, hiszen túlfutotta a labdát. Rakitic pedig megpróbált menteni, belelépett, belekapott, a labda irányt változtatott, Bravo pedig már mozdult volna kifelé, az már szott, Parejo jó ütemben, Mina helyzetben, és itt a második! Majd egy percet tartotta a labdát Enzo Perez, Parejo nincs senki, Piqué lép ki rá. Nagyon-nagyon jó ütemű labdát kapott Santi Mina Dani Parejótól, és Bravo ebbe is bele tudott kapni, de nem tudta ki pöckölni a labdát. Roberto mögé érkezik, kitámaszt Santi Mina, és oda nyesi a hosszú sorok felé. Messi. Neymar släpper den till Alba som lägger in den. Messi är i mål! Leo Messi är tillbaka i målprotokollet. Reducerat för Barcelona.